Szép jó estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Ma esti vendégem Bence András evangélikus lelkész püspök helyettes, tisztelettel köszöntöm. Én is köszöntök mindenkit, szeretettel. Beszélgetésünk apropója pedig, hogy Szent István királyunk ünnepén, alapító királyunk nagyszerű ünnepén, a Székesfehérvár megyei jogváros önkormányzatának díszközgyűlésén ön átvehette a Pro Civitate díjat, tehát a városért díjat. Ez a rangos elismerés azt hiszem bizonyítéka annak, hogy ki a maga a választott hivatásában jól teljesítve, az megérdemli a köz megbecsülését. És gratulálok minden székesfehérvári nevében. Köszönöm szépen. Azt gondolom, ez a díj ez nem csupán nekem szól, hanem egész gyülekezetnek szól, amely olyan szépen próbálja az életét vinni. Nos, hát erről fogunk beszélgetni, hiszen nagyon fontos az indítatás. Fontos, hogy megtudjuk, hogy miként választott hivatást magának. Hiszen 3-4 nemzedék, a nagyszülei, a szülei, az ön nemzedéke, illetve a gyermekei. Tehát 4 generáció tett azért, hogy ebben a pillanatban itt üljön, és ez egymásra épül, ez az örökség, mondom én. Kezdjük talán, hogy kitől tanulta meg az alapokat? Mikor vált biztossá, hogy ezt a hivatást választja? Amikor elhatároztam, hogy lelkész szeretnék lenni, az a gimnázium utolsó előtti évében történt. Mai szám szerint 11-es voltam, amikor ez eldőlt bennem. Nyilván a családban kaptam sok példát erre, édesapám és az anyai nagyapám lelkész, és az ő példájuk biztosan hatottak. Az alapokat, hogy mit jelent gyülekezetben élni, azt egyértelműen a kelenföldi evangélikus közösségben és hát édesapám mintájára gyűjtöttem be, vagy kaptam meg. Ugye Budapesten járt középiskolában, József Attila gimnáziumban. Gondolom, szinte bizonyos, hogy így volt, egy olvasott, a könyvek iránt a leírt szó tiszteletében felnővő fiatal volt. A osztálytársai, évfolyam társai meglepődtek a választásán, vagy ez már érlelődött? Ez érlelődött, nem lepődtek meg. Tudták, hogy édesapám lelkész, picit kilógtam az osztályközösségből abból a szempontból, hogy nekem a baráti köröm az a gyülekezeti baráti kör volt, nem szűkös, mert ez egy ilyen 30-40 fős közösség volt, tehát inkább ez a kör volt a baráti köröm, és aki az osztályban velem barátkozni akart, az gyakran jött velem a gyülekezetbe is. Hát az osztályban sem zárkóztunk be természetesen, mind a mai napig ápolom a kapcsolatokat. Tehát a szülői indítatás megvolt. Mit tanulhat meg a Teológiai Akadémián egy alig 18 éves ifjú? Mi az, ami feltétlenül szükséges volt, hogy elindítsa az úton? Mennyire tudatos ilyenkor az akadémián egy fiatal? A mi akadémiánk akkor, ugye az úgy hívták akkor, hogy Evangélikus Teológiai Akadémia, ma Hittudományi Egyetem, ez az intézmény ez nagyon picinke volt. 36 diák tanult, bensőséges, családias környezet. Nagyon sokat jelentett maga a közösség, a diák közösség, illetve a professzorokkal való közösségünk. Nem volt sok tanárunk, összesen 7. Ezeket a tanárokat majdnem mindegyiket példaképként láthattuk magunk előtt. Tehát ők mesterek voltak, mentorok, vigyázó, úgymond pótszülők, ha úgy tetszik. Hát ez túlzás már, ez a pótszülőség, ennyire azért nem, mert már ugye felnőttek voltunk, de az, hogy egyfajta újszerű teológiai gondolkodást mutattak, egymástól sok esetben különbözőt, azt láthattuk meg, hogy különböző teológiai felfogású, gondolkodású, kegyességű emberek egymás mellett megférnek, és ez mintát adott mindegyikünknek. Ez az útmutatás elkíséri a mai napig? Erre épül az a ítélet, amelyet oktat, segít, és amelyben él? Természetesen ezek benne vannak. Nyilván már nem lehet lehántani egymásról, hogy mi a szülői,
és mi az iskolai, mi az, ami a saját tapasztalat, vagy mi az, amit egész máshonnét gyűjtöttünk egybe. Ugye emberöltönyi távolság választ el a végzős hallgatótól, 33 esztendeje történt, igen, augusztusban ráadásul, igen, pontosan, és szeptembertől Székesfehérvárra helyezték. Mi fogadta, igen, itt? Végtelen nagy szeretet. Én úgy érkeztem Fehérvárra, hogy itt senkit nem ismerek, tulajdonképpen a város sem ismertem. Jól lehet osztálykiránduláson, meg egyéb alkalmakkor jártam már itt, de alig-alig ismertem a várost. És végtelen figyelmesség, szeretet fogadott abban a kis gyülekezetben, amelybe kerültem, itt a Székesfehérvári Evangélikus Gyülekezetben. Egyrészt az elődöm részéről is, aki Nagy Tibor, és ő 44 évet szolgált ebben a városban, és végtelen szeretet fogadott a gyülekezet részéről is. Segédlelkészként kerültem ide, tehát püspöki kihelyezéssel, nem a gyülekezet választott. A megválasztásom az a szabályok szerint csak 86-ban történhetett meg. Az első év után volt egy olyan időszak, amikor azt mondta a püspök úr, hogy el szeretne helyezni. És akkor a gyülekezet kiállt, és ilyen addiglan nem történt, azóta persze már számtalanszor, hogy a püspök lejött helyben meghallgatni a gyülekezet véleményét, és tárgyalt itt, és így maradtam itt a gyülekezetben. Nagyon emberi történet. Nagyon emberi történet, igen, nagyon szép. Bármikor hallgatom önt, nem mindig kimondja a legfontosabb szót, a család. Éppen ezért, mielőtt az ön családjáról beszélnénk, beszéljünk a testvéreiről, hiszen a nővére tanító, a bátyja nem különben lelkész ivatást választotta, az öccse pedig egyházzenész. Tehát ez egy nagyon kerek történet az önöké. Igen. Hogyha az egész családunkat, vagy nagy családunkat figyelem, akkor a mi generációnkig pedagógusok és lelkészek voltak, a sógorom kivétel, aki gyógyszerész, de ez a végzettség került ide a mi családunkba. A lejjebb a gyermekeimnél ez már nem így áll, mert az egyik ugyan tanítónő, másik gyógyszerész, és a harmadik pedig orvosnak tanul. A család valóban nagyon fontos. Lelkének jobbik fele tanító. Így van. Ugye amikor úgy fogalmazta meg, hogy ha a családot valaki családfőként nem tudja összetartani, helyes úton tartani, és tanítani, és segíteni a nehéz pillanatokban, az nem érdemli meg a hivatását sem. Ennyire fontos lenne a család? Ezt hogyan lehet közvetíteni egyébként a hétköznapokon kifelé? Hiszen látszólag a család az egy nagyon bensőséges valami, ami csak a benne élőkre tartozik. És legfeljebb a külsődleges jegyek alapján állapíthatjuk mi kívülállók meg, hogy ez egy jó család, vagy sem. Hogy hogyan sikerült megőrizni a családunk bensőségességét úgy, hogy közben családias maradjon a gyülekezet is, ezt én nem tudom. Erre azt szeretném mondani, hogy ez az Úristennek a munkája. Nem a saját eltökéltségünk, hogy lettek volna elveink, amely szerint meghúzzuk a határvonalat, vagy nyitunk, vagy ilyesmit. Nem ebből indultunk el, hanem éltük a magunk természetes életét, ahogyan az Úristen pillanatnyira bölcsességet adott. Ez zömmel sikerült megélnünk. Réka Veronika és Anna Rebeka is így nőtt fel? Így nőttek föl, igen. És ennek ellenére egy teljesen, ha úgy tetszik, hétköznapi hivatást választottak. Így van, igen. Igen. De ez nem jelenti azt, hogy ne kapcsolódtak volna bele a gyülekezetbe. Azt gondolom, hogy mind a hármójuk olyan, hogyha ők valahova is kerülnek, akár itt Székesfehérváron, akár máshol, ők a helyi közösségnek építő tagjai lesznek. Hogy épül fel egy gyülekezet mostanság önöknél, az evangélikus egyházban? Tehát itt most nem a hierarchiát kérdezem, igen, hanem általában a tartalmi oldalát. Igen. Lehet, hogy ábrándjaim vannak,
hogy azt vallom és hiszem, amit a hitvallásaink is mondanak, hogy gyülekezet ott van, ahol az Isten igéjét hirdetik, és a szentségeket Jézus Krisztus akarata szerint kiszolgáltatják. Ez a gyülekezet alapja. Így a gyülekezetnek a központi, valóságos megjelenése az Isten tisztelet. Érdekes maga ez a szó, hogy gyülekezet, nem azt mondjuk, hogy közösség. A közösségben már az emberi hozzáadott érték is fontos. A gyülekezet, az valami köré gyülekezik össze. Jelesül Isten és ön köré. Jelesül az Isten igéje köré. Isten igéje köré, amelyet ön közvetít. Hát, hogyha nap nem süt, akkor nem világít a hold, és hogyha a szócsőbe nem szólnak bele, akkor néma marad a szócső. Igen, csend van. Így van. És a csendből nem lehet tanulni, csak nagyon ritkán teszem hozzá. Lehet azért abból is. Igen. No, akkor egy kicsit beszéljünk a szolgálatról. Ez egy olyan szó, amelyet szintén gyakorta használunk, ennek ellenére nem elcsépelt, ha megnézzük a mögöttes tartalmát. Önnél semmiképpen sem. És mindig kifejti, hogy a szolgálat a legfontosabb, és szolgálatnak tekinti. Tehát ön egy eszköz, ha úgy tetszik, annak a jó értelemben tudom, hogy ennek van pejoratív tartalma, de itt nincs. Igen. A magam életében az értékrendet úgy állítottam föl, hogy az első a feleségem, utána a család, és azután a szolgálat. Kérdezik azt, miért nem az Úristen az első. Azt gondolom, hogy az Úristen mindegyikbe beleállított. A házasságba, családba és a munkába is. Mindenhova ő helyezett, tehát bármelyikkel foglalkozom, az Úristen küldését teljesítem. Felelősséggel teszi, amit tesz? Erre egyébként, erre a felelősségre, ha az egyáltalán felelősség, akkor napról napra gondolni kell? Vagy minden megy a maga útján, hiszen ez a lélek fejlődésével, ez a fejben dől el? Igen. Úgy gondolom, hogy az ember életében nagyon fontosak az álmok, a tervek, a vágyak. De nem, az én habitusom az nem tervező habitus. Nem olyan, hogy kitűzök egy célt, és azt el fogom érni, hanem elindulok egy úton, amelyre éppen elindulok, és abból elérkezünk valahová. Nem tudom még, hogy hová. Nem felelőtlen életmód ez, vagy nem meggondolatlan életmód ez. A Bibliában találunk Ábrahámról példát erre, akit az Úristen elhívott. Menj el a rokonságodból, és majd én vezetlek oda, ahova még nem tudod, hogy hova. És őt tette a Biblia a hit példaképévé. Nyilván megvan a tervező életmódra is a példa, mondjuk Dávid király példája, aki megtervezte, hogy én most meg szeretném építeni a Jeruzsálemet, és megépítette Jeruzsálemet, és meg szeretném építeni a templomot, és arra azt mondta az Úristen, hogy ezt most még te nem, de majd a fiad megépíti. Tehát a felelősség azért tetten érhető, ugyanakkor a cél az ugyanaz. Így van, igen. Csak a hozzávezető út. Vagy tervezett, igen. Vagy nem tervezett. Ezek azt gondolom emberi habitustól. És a közösség tagjai, a gyülekezet tagjai ugyanúgy hisznek, mint ön, vagy ki a saját mentalitása mentén? Ki a saját mentalitása mentén, igen. Ez így a természetes, és így a jó. Nekem szükségem van olyan emberekre, akik jobban meghatározzák az utat. Nekik pedig szükségük van olyan emberre, aki mer rugalmasan indulni arra, merre van lehetőség menni. Az igéken túl, hogy képzeljük el egy gyülekezet, egy közösség életét, létét? A hétköznapi dolgok ugyanúgy megjelennek ebben a közösségi létben, mint bárhol másutt? Természetesen megjelennek, igen. Az ige, az Isten szava, az olyan, mint amikor egy családfő leül a családtagjaival beszélgetni. Így ül le velünk az Úristen. Így ejt velünk, közöttünk szót, és az a szó, az a családot egyé teszi.
Tehát a közösség az abból épül föl, hogy ugyanabból az igéből részesedünk. Ugyanazt az isteni szót halljuk. Nyilván mást fogunk belőle megjegyezni. Mentalitásunktól függően ezt építjük bele a gondolkodásunkba, cselekvésünkbe, vagy azt. Ebben különbözőek vagyunk, nem baj. De azt tudjuk, hogy ugyanazt hallottuk, és ezért összetartozunk, és együtt fogunk tudni cselekedni. Nagyon fontos kérdés. 1984-hez térjünk egy kicsit vissza, hiszen 5-6 esztendővel voltunk a rendszerváltás előtt. Milyen volt akkor a hitélet? Akkor egy rátarti dolog volt részben, tudom én azt, viszont egy kicsit megnyílt a világ a rendszerváltás után, tehát szabadabbá válhatott az emberfia. Mennyit változott a hittel élő ember benne ebben a modern világban? Igen, azért érdekes a gondolat, mert tényleg sokat változott, de nem gondoltam még végig. Azért tudok mondani példákat. A 80-as években, akik templomba jártak, azok elkötelezetten jártak templomba. Azoknak sok minden ellenszéllel vagy ellenerővel kellett megküzdeniük ahhoz, hogy járjanak. És ennek volt valami szépsége, valami tisztasága. A 80-as évek legesleg végén, a rendszerváltás hajnalán, amikor már érződött annak a szele, akkor megszaporodott a templomba járók sora. Ekkor születtek azok a mondások, hogy de sokan járnak a damaszkuszi úton. Igen. Igen, ez egy érdekes időszak volt. Akkor is az volt a gondolatom, hogy nincsen jogom bárki fölött ítélkezni, hogy honnan érkezik és miért jön. Tehát ha Saul fia valaki, ha nem. Így van. Ha az a célja, hogy átlépi a templom küszöbét, akkor jöjjön. Fogadni kell. Igen, és ez az Úristen lelkének, szent lelkének a dolga, hogy az igén keresztül, amit hirdetek, az igén keresztül elérje őt. Ez nem az én felelősségem. Én felelősségem az, hogy szóljam az igét tisztán. Mostanság én azt vettem észre, hogy ugye vannak az elkötelezett hívők, azért viszont némiképpen, bár lehet, hogy ez rossz szó, de egy kicsit divat is templomba járni. Ezt nem tisztem egyébként megítélni, csak hallottam, hogy vasárnap van, akkor templomba megyünk, hit nélkül. Ez mondjuk gond, de azt hiszem, hogy ez az önök feladata ezt megoldani, tehát ezt talán hagyjuk itt. Most csak egy közbevetőleges megjegyzés volt részemről. A reformáció 500. esztendejét éljük. Luther tanai a Wittenbergi várkapura felszögelt táblák mennyire érvényesek ma? Ha ma valaki azt elolvassa a 95 tételt, akkor azt kérdezi, hogy hát ebből hogyan lett reformáció? Miért csináltak ekkora batáliát egy ilyen ártatlan iratból? Tehát úgy gondolom, hogy a 95 tétel maga az ma nehezen érthető. Nehezen vesszük észre, hogy miért volt ez olyan fontos. Ez tényleg történelmi tanulmányok kellenek. Nem túl mély, de azért valami. Hát ismerni a búcsú cédulák rendszerét, a búcsú cédula árusításnak a rendszerét, az üdvösségről szóló elképzeléseket, azért valamit kell ehhez érteni, hogy a reformáció kiinduló pontját értsük. A későbbi gondolatok azok sokkal könnyebben megtalálhatók, megfoghatók a mai ember számára is. A reformációt egy megkerülhetetlenül fontos eseménynek tartom a történelemben. Egyetértek önnel. A díszközgyűlést követően a fogadáson egy nagyon érdekes mondat hangzott el öntől. Azt mondta, hogy katona kitüntetést kap, akkor azt mondja, hazámat szolgálom. És akkor most kérem, hogy folytassa.
Az én mondanom az, hogy az én uramat szolgálom, nem tehetek másként. Hát, hogy ez az élet elemem. Ha nem teszem, akkor fuldoklok. Hogy jól szolgálom-e, nem-e, azt nem tudom. Jól szolgálja, hiszen ezt a úgymond kívülálló önkormányzat is észrevette a Pro Civitate díjjal. Legalábbis ez bizonyítja, és plusz a gyülekezet, illetve a közösség, amely ön mellett áll, az ön oltalma alatt, Isten oltalma alatt, az Úr oltalma alatt, de azért mégiscsak önnel együtt. Most a tervezés időszakában vannak, hiszen ahogy mi is beszámoltunk róla, egy új orronával gazdagodik remélhetőleg a jövőben az evangélikus egyház, illetve a templom. Invitáljuk meg azokat közösen, akik még nem döntötték el, hogy kuporgatott filléreiket mire fordítsák. Nem feltétlenül a kuporgatott fillérekre gondolunk polgármester úrral, hanem inkább arra gondolunk, hogy hála Istennek ebben a városban vannak olyan vállalkozók, olyan cégek, olyan műhelyek, amelyben jó gazdálkodás folyik. És amelyek megtehetik azt, hogy ne csupán közvetlenül visszaforgassák a vagyonukat a cégbe, hanem a kultúrát támogassák, más esetben a sportot vagy az egészségügyet, bármit lehet mondani még. És őket kérnénk elsősorban arra, hogy az evangélikus templom kibővítésével támogassák Székesfehérvár kulturális lehetőségeit. Ebben a városban nincsen hangversenyorgona. Sok szép templom van, de olyan orgonája egyik templomnak sincsen, amely mellé egy orgonista, egy művész oda tudna ülni jó szívvel. Márpedig a zeneirodalom, a középkori és a kortárs zeneirodalom is egyre inkább visszatér az eredendőhöz, és csodálatos orgonahangversenyeket lehetne tartani. Tehát akkor hajrá, fehérváriak! Én viszont megköszönöm, hogy megtisztelt, és gratulálok még egyszer minden székesfehérvári nevében. Én azt gondolom, hogy önök mindig jó úton jártak, és úgy tűnik, hogy a székesfehérváriak is, hiszen elismerik az önök tevékenységét, mi pedig látjuk ennek az eredményét mindenképpen. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen is! Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetéseket látták, vendégem Bence András, evangélikus lelkész püspök helyettes volt, aki augusztus 20-a óta Székesfehérvár Pro Civitate díjas polgára. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk, viszontlátásra!